Sziasztok, Doggy vagyok. Itt is lennék egy új Sims 4-es videóval, és ebben a videóban egy új karaktert fogok létrehozni. Ne aggódjatok, Teóval fogok továbbra is játszani, viszont ahhoz, hogy ezt a videót el tudjam készíteni, egy új karakterre van szükségem, úgyhogy gyorsan létre is hozom. Egyébként ezzel a karakterrel csak ebben az egy videóban fogok játszani, és azt szeretném megnézni, hogy túl fogja élni ezt a kis kihívást, vagy sem. Hát majd meglátjuk. A legfontosabb, hogy igazából kiválasztunk neki 3 darab személyiségjegyet. Az első, amit ki kell, hogy válasszunk, az a glutton. Aztán szükségünk van még a lonerre, de azt nem tudom, hol találom meg. Igen, a lonerre. És még van egy harmadik, amit jó lenne, hogyha megtalálnék. Az pedig a slob, de azt nem találom most így hirtelen. Slob. Szóval van egy falánk, zárkózott és trehány szimünk. Szerintem ez tök jó. Oké, hát kinézetre igazából szerintem így nagyjából oké a csávó. Legalábbis teljesen mindegy, hogy hogy fog kinézni, mert úgyis valószínűleg meg fog halni. Mondjuk nadrágnak esetleg nincs valami szakadtabb nadrág, hát nem pont erre gondoltam. Biztos van valami szakadtabb nadrág, de... Nem, mindegy, lényegtelen igazából, hogy hogy néz ki, úgyhogy legyen ilyen kis mackó nadrágja. A neve is egyébként teljesen lényegtelen, úgyhogy Juan Sweeney lesz a neve. Szuper, kész is vagyunk. És akkor, hogy mit is kell csinálnunk ezzel a simmel, először is beköltöztetem valahova, mondjuk oda. És építek neki egy házat. Igazából háznak nem nagyon nevezném ezt a kis kockát, de majd meglátjátok, hogy miért ilyet kell. Ugye magának ennek a kis kihívásnak, illetve ennek a történetnek a lényege az az, hogy be kell zárni őt egy kockába, és ez a kocka egyébként a kétségbeesésnek a kockája lesz. Lehet, hogy egyébként volt, aki már látta ezt a kis bejegyzést, egy ilyen PC-s oldal rakta ki, külföldi PC-s oldal. A lényeg, hogy azokat a dolgokat fogjuk ugye először is neki odaadni, amire valószínűleg a legjobban vágyna egy ilyen alak. Tehát lesz egy tévéje, egy kanapéja, egy WC-je és egy hűtője. Tehát tud kajálni, aludni, tévét nézni, és nem fogják zargatni a szomszédok, mert hogy se ajtót és se ablakot nem lehet rakni. Úgyhogy... Igen. Ez biztos, hogy nem lesz akadály, hogy átjönnek meghívni minket partizni a szomszédok. Ez nem kell, mikró kellene. Annak pedig kell egy ilyen kis konyhaasztal. Oké, kapsz egy olcsó mikrót is, úgyse fogod sokáig használni. Aztán kapsz egy WC-t, megkapod a legolcsóbbat, ebből is gyönyörű szép zöldet. Úgy oda elhelyezzük a szoba közepére. Aztán kell neki még egy kanapé. A kanapé is legyen valami nagyon ronda sárga mondjuk. Közelebb rakom a WC-t. A WC-t egyébként azért rakom ennyire közel, mert szeretném, hogyha tudna a WC-ről ülve is tévézni. Nehogy le kelljen venni a szemét a tévéről. Viszont hol volt a tévé? Aha, ott volt. Megkapja a legolcsóbb tévét. Reménykedjünk benne, hogy majd nem megy tönkre, mert akkor nagyon szomorú lesz szegény. Ha jó, oda rakom és akkor így. És ezt megfordítom. Oké, hát szerintem igen, ennyi kell neki. Ennyitől ő már egy nagyon boldog sim lesz, aztán majd meglátjuk igazából, hogy hogyan fogja bírni ezt a kis kihívást. A lámpákat csak azért rakom le neki, hogy lásson este is valamit. Ennyi bőven elég, viszont addig le kell raknom egy ajtót, ameddig betessékelem a házba, álmai házába. Na, gyerünk! Oké. És spóroljunk egy kicsit. Adjuk el az ajtót. Tetőt se csinálok most. Ezt már egyébként is kifejtettem, hogy miért nem szeretek a Sims 4-ben tetőt csinálni. És szerintem akkor kezdjünk is elélni. Hagyjuk igazából azt, amit ő szeretne csinálni, mert hát nyilván ő tudja magának a legjobban, hogy ő mit szeretne. Ott maradt az ajtó? Pedig eladtam. Na mindegy. Jó, akkor most már innen nincsen kiút.
valószínűleg itt fogsz meghalni ebben a házban, de aztán majd kiderül, hogy mennyire leszel okos, mert egyébként a kihívás végén lesz egy választási lehetősége, hogy szeretnél túlélni ezt a dolgot, vagy sem, és ez teljesen random lesz, szóval nagyon vicces lesz. Azt el kell, hogy mondjam, hogy ezt a videót már egyszer fölvettem, úgymond fölvettem, viszont hát igen, 40 perc lett, úgyhogy valószínűleg ez is olyan hosszú lesz, nem fogom megvágni, egy részbe fogom feltölteni, de az történt, hogy nem tudom, ki ismeri a Frapset, ki használja, ugye ott úgy működik, hogy az F9-el kell fölvenni, illetve leállítani a felvételt, és hát rosszul nyomkodtam őket, és pont akkor volt kikapcsolva a Fraps, amikor azt hittem, hogy veszi a játékot. Úgyhogy tök jó. Magamban beszéltem 40 percen keresztül. Egyébként ott meghalt a sim, úgyhogy nem tudom, hogy hogy lesz. Közben láttam, hogy megint kaptunk video gaming skillt, úgy látszik az én simseim ezt kapják meg legelsőnek valamiért, nagyon szeretnek videójátékokkal játszani. Az időt szerintem pörgetve hagyom, mert egyébként lesz legalább egy hét, mire éhen fog halni, úgyhogy azért az elég sok idő. És nem szeretném túl sokáig húzni egyébként ezt a videót. Úgyhogy láthatjuk, hogy egyelőre pisilnie kell, illetve aludnia, ezt mind a kettőt el tudja intézni, úgyhogy itt egyébként még nagyon boldog, senki nem cseszegeti, tud aludni, tud tévét nézni, szóval láthatjátok, hogy egyelőre neki ez tényleg egy álom otthon. Tényleg semmi másra nincsen szüksége. És hát ugye ezek a traitek, tehát ezek a személyiségi jegyek, amiket kiválasztottunk neki, egyébként egyáltalán nem fog ez zavarni, hogyha minden körülötte tiszta mocsok lesz, szóval teljesen jó, ugye direkt nincsenek olyan eszközök, mint például a mosogató, a kuka, stb., ahol el tudná majd rakni a koszos tányérokat, úgyhogy valószínűleg minden itt fog körülötte rohadni. Mi ez? Cheerful decor. Oké, hát nem tudom, mi tetszik ebből a dekorációból. Köszönöm szépen egyébként, nem építettem azért ilyen szép házat még soha. Persze most hazudok, mert azért ennél sokkal szebbeket építettem már. De hogyha neked ez tetszik, akkor örülök neki. Ó, oh, és nagyon finom kaját evett. Igazából ugye kaját azt úgy tud enni, hogy nem, garden saladot tudna csinálni, de az pénzbe kerül. A quick mealnél ugye ki tud választani mindenféle kaját. És hát ugye ezt a mikróban el tudja készíteni, ezek ilyen, hát ilyen zacskós levesszerű dolgok. Új, és ugye ez mindig ingyen van, mindig tele van, egy ilyen hűtőt én is szeretnék, ha tudjátok hol lehet kapni, akkor mindenféleképpen szóljatok. És már rohad a kajánk, wow, király, és ez egyáltalán nem zavar minket. Ugye nem kell dolgozni, menni, ez is egyébként a kihívásnak a része, azért sem mehet egyébként dolgozni a sim, mert hogy ugye ott el tudna menni vécézni, el tudna menni enni, stb. Szóval túlélni dolgot semmiképpen nem esne le az összes szükséglete nagyon, úgyhogy az a kihívásnak a része, hogy nem dolgozhat, és nem is hagyhatja el ezt a kockát. Milyen kék lett a mikró. Ez micsoda, amit teszel? Oatmeal. Hát jó. Jó, itt vágyat hozzá. Igazából valahogy így tudom elképzelni ezt az embert, aki ilyen személyiségjegyekkel rendelkezik. No offense egyébként. Kis szakálka, bár mondjuk nem tudom, hogy van-e ennél igénytelenebb szakál, mármint a játékban. Az életben van azért, főleg aki Budapesten lakik, azt tudhatja. Congratulations on starting your element collection. To collect, really show them off, consider purchasing an element a display-re. Miért találtunk valamit? Nem. Szokta ugye kiadni, amikor találunk valami kis kiásandó, felfedezendő dolgot, de én most itt nem is nagyon látok. Szomszéd egyébként, egész szép házak vannak itt a szomszédban, mondjuk ez ilyen kísértett kastély feeling. És nem nagyon zavarja egyébként őket, ide a gazdag negyedbe beköltöztettünk egy ilyen kockalakót. Hát ez van. Uha! Itt vannak ilyen kis mászókák. Nagyon menő. Na. Hát social az lassan lemegy, de nem fogja zavarni, mivel loner, ugye. Szóval baromira nem fogja zavarni, hogy nem tud emberekkel társalogni. Ugye mivel új játék, nem ismer senkit, nem tud senkit se felhívni. Le is némítom azért a telefont, de igazából kihívna minket, azt se tudják, hogy itt lakik valaki. Igazából túl sok életjelet nem adunk magunkról, én úgy érzem.
Igazából nem tűnik nagyon kétségbe esetnek eddig, boldog. A kaja az még megvan. Néha halni még egyelőre nem fog, mert van hűtő. A kihívásnak egyébként része, hogy amikor lemegy a higiéniája, akkor el kell tőle venni a legelső dolgot, ami a WC lesz. Hát ugye nem azért, mert a WC-ben meg tudna fürdeni, bár elég érdekes lenne, ha valaki a WC-ben fürdene, hanem azért, mert ugye akkor üríteni is csak a földre fog tudni, és hát ez egy elég vicces dolog. Először a WC-t kell majd tőle elvenni, és aztán a többit, de nem akarom lelőni, hogy milyen sorrendben. Hogyha még nem láttátok ezt, akkor meg főleg, mert hát szegény Sim, nem lesz túl jó dolga egy idő után. Igazából elég lassan megy le a higiéniája, jó lenne, hogyha hogy is volt, hogyha elküldöm szundizni egyet, és úgy kell fel, hogy energize, akkor tudok vele mindenféle ilyen kis torna gyakorlatokat csinálni, és akkor hamarabb lemegy. Az előző videóban, ugye, amit nem sikerült fölvennem, ott egyébként egész hamar le tudtam vinni a higiéniáját ezzel a kis trükkel. És egyből alszik, és már arra gondol, hogy tévézni szeretne, hát azért az eléggé beteges szerintem. Aha, oké, nem, nincs tévé, nincs. Nem happy. Akkor aludjál még. Megvárom azt, amíg valószínűleg, hogyha teljesen fullon van az energy, akkor lesz energized. Bár egyébként lehet, hogy annyit alszik közben, hogy úgy megizzad, hogy aztán jó budi lesz, de nem tudom. Valahogy rá kéne venni, hogy csináljon ilyen felüléseket, és akkor elég hamar lemenne a higiéniája. Mit akar egyébként nézni? Current Channel? Nem. És mi mindig happy. Én Energize Simet akarok, aludj! Lehet valami aktív sportolót kellett volna választani. És folyamatosan semmi más nem érdekli. Közben ott bűzölögnek a tányérok. Egyébként a WC-be talán még el lehetne mosni. Ó, le se húzta a WC-t. Jaj, fúj. Örülök, hogy nem lehet belelátni, hogy mit nem húzott le. De a kíváncsiság nagy úr. Na hát, gyerünk. Még mindig happy? Akkor aludjál még. Energize Simet akarok. Most, azonnal. Remélem most már sikerülnek. Ez a baj, a szundizással ugye csak néhány óráig alszik. És ugye mivel nincsen ágya, ezért igazából nem tudom rendesen elaltatni, úgyhogy kipihenten ébredjem. De egyszer sikerült. Na, most energized. Szuper. Akkor exercise is. Csinálj push-upokat. Gyerünk! Nem kínai gyerekek csinálnak izét. Push-up melltartókat, hanem... Hogy hívják ezt? Fekvőtámasz. Fekvőtámaszt az ikon csávó. Ó, ez ott jó lesz, úgy érzem, az ott meg fog rohadni. Nem. Még push-upot. Gyerünk! Még push-up. Meg csinálj sit-upokat is, felüléseket, meg nyújtsál. Jó, olyan volt egyébként, így felgyorsítva ez a sapka, mint hogyha ilyen jegesmedve feje lett volna, tök vicces volt, nem tudom, láttátok-e. Ilyen jegesmedve. A nózia ott van a simléderen. Nagyon durva. Na, még egy kis push-up. Ez az. Exercise, sit-up. Kicsit elfoglaljuk szegényt. Egyébként ilyen kigyúrt izé lesz belőle, mire meghal. Nemhogy lefogy, mert nem tud enni. Egyébként nem fogynak le. Ez mondjuk engem nagyon meglepett. Úgy haléha, hogy tiszta zsír. Na mi van, nem? TV-re nem tudsz? Nem. Nincsenek sportműsorok, pedig egy jó kis izét Sobert Norbira táncolhatnál itt. Vagy ugrálhatnál. Ó, most már nem lesz energized. Ó, hát ez szomorú. Viszont a higiéniája már egészen lent van, bár még nem bűzölög a hónalja, úgyhogy... még a WC az maradhat. De szerintem 8 órakor kegyetlen leszek és elveszem tőle a WC-t. Aha, oké, most már kellemetlenül érzi magát. Bye-bye WC. Több helyed van exercise-ozni. Hát, akkor megint szerintem
nézzünk mondjuk Kids Network. Már hiányzott Hot Dog néni. Nem tetszik neki. Miért? Engem teljesen leköt, nagyon szórakoztató, hogy táncol Cápa bácsi és Hot Dog néni. Nem értelek. Hát jó. És miért nem tetszik? Hát logikát ne keres a rajzfilmekbe, ugye azért nem tetszik neki, mert hát néhány szereplőm van nadrág, néhányon pedig nincsen. Én egyébként mindenki látok nadrágot, úgyhogy ez nem tudom, hogy te hol látod, hogy valaki nincsen nadrág, te perverz. Szegény gyerekekről már le is nézed a nadrágot. Ó, és ahogy láttam, közben megjött az első számlánk, nem fogom befizetni. Nem írják egyébként, hogy be lehet-e fizetni, vagy sem, viszont ki fogják kapcsolni az áramot. És hát azt hiszem, az egy nagyon nagy érvágás lesz, hogyha nem lesz tévé. Úgyhogy nem fogok számlát fizetni. Egyébként nem is tudom, szóval itt a környezetben lévők nem aggódnak az miatt, mert hogy itt valaki ide rakott egy ilyen kockát, és semmi életjelet nem mutatnak az emberek magukról. Vagy legalábbis az itt lakók. Aha, most már egyébként kezdi magát rosszul érezni. Mert hát mindjárt, ajjaj, fél órán belül be fog pisilni. Hát ez nem lesz szép mutatvány, de... Mekkorát pisilt, te jó Isten! Fúj! Egy fél köbmétert ide pisilt. Ez nagyon durva. Jó, hát... Gratulálok, nem lehet benne ugrálni? Nem. Kár. Aha, hát... Igen, így igazából most csak a higiénia és a social lesz lent. Mert ugye fürödni nem tud. Most már pisilni se tud, szóval ez is le fog menni, de az mindig visszamegy, amikor bepisil. Szerintem... Akkor... elveszem tőle a következőt. Mégpedig a hűtőt. És a mikrót. És akkor mást is eladom, mert ez is tök fölösleges. Hát... Sajnálom, hogy nem hagytál semmi maradékot, mert valószínűleg most az majd a későbbiekben jól jönne vagy neked. Egyébként úgy tudom, hogy ugye ez a glutton, ugye ez a falánk személyiségjegy, ez egyébként lehetőséget ad arra, hogy a romlott kaját is megegyük, de hát... Hát így most nem marad. Ő egyébként nagyon szépen fénylik a pisi. Mármint, hogy tényleg tök jól megcsinálták így a fényjátékokat. Jó pofa. Bár mondjuk lehet ezt nem a pisin kéne nézni, hanem mondjuk egy szép tavacskám. Micsoda sportautó volt. Na hát igen, ez valóban sokkal szórakoztatom. Híreket nézni, mint gyerek csatornákat. Nézi romantikus csatornát. Jaj. Flirty. Jaj. Hát ez nagyon, nagyon aranyos. Sajnos nem ismersz senkit, és sajnos valószínűleg nem is fog soha senkit megismerni. Úgyhogy... Aha. Mindent meg képes megenni, ugye ezt most itt kiírta. Hát tévét meg tud enni? Nem. Lámpát? Nem. Mi az akkor, hogy mindent meg tud enni? Viszont, be lehet állítani, hogy milyen színbe világítson a lámpa, legyen libafoly zöld. És a másik pedig dislight, az pedig milyen színű legyen? Red orange, az milyen? Legyen ilyen lila. Mi most még volt romantik, és még mindig élvezi azt, hogy ezt értitek? Szóval élvezi azt, hogy magányos, és közben van egy boosting flirtie, tehát hogy olyan romantikusnak érzi magát, de azért tök, hogy nincs senki a közelembe. Mi van? Te hülye vagy. Hoppá, elnyomtam a kettest. Azzal is lehet egyébként itt ezeket állítgatni tök menő. Szóval a régebbiekben is lehetett, csak soha nem használtam. Nekem a Sims az mindig ilyen egeres volt, úgyhogy... Soha nem játszottam ugye az izékkel, gombokkal. Aj, fúj. Rakjuk ki valamit.
Hát mondjuk nincsen túl sok tányérunk, úgyhogy túl sok mindent nem tudunk belőle kirakni. De... nem, ez nem feltétlenül egy jó... Ez jó lesz. Egy ilyen kis tányér. Igen, ez most modern művészet lesz. Egy tányér tányérokból kirakva minimalista módon. Ez itt. És hírek! Nagyon izgalmas. Michael Jordan kosaras, dobott egy kosarat, ami failure lett. És mindjárt elsírjuk magunkat ez miatt. Most vajon fáradt? Nem, csak very uncomfortable. Nem is értem miért. Ó, de energized, úgyhogy... Mi? Most miért nem tudunk push-up-okat csinálni? Ja, meg kajás. Akkor most már nem is fogunk tudni. Hát ez szomorú. De mindjárt be fog pisilni. 19 órán belül nagyon-nagyon éhes lesz. Tehát még nem fog éhen halni, de akkor már nagyon-nagyon éhes lesz. Szomorú. Akkor szerintem, hogyha ez itt lemegy 12 órára, akkor elvesztük tőle a következő dolgot. Szerintem már sejtitek, hogy mi lesz az. Hát nagyon ki fog borulni, ezt most megmondom. Egyébként nem is tudom melyikben volt, hogyha a szociál lement, akkor jött a szociális nyúl, aki ilyen beöltözött kabala állat volt, ez nagyon vicces volt, kár, hogy most már nincsen. Hiányzik a szociális nyúl. Ó, most nézem, ehhez még kellett volna egy zokni. Mondjuk ez nem szandál, hanem inkább ilyen papucs, de ez zokni-szandál kombó még az jól jött volna. Most már mindegy, később bánat. 24 óra van hátra, hogy befizessük a számlákat. Ajjaj. Szerintem akkor kicsit spóroljunk, mert egyébként tök sok pénzünk van, de kit érdekel. Ezeket is adjuk el. A lámpa az még jól jöhet, bár az is 24 órán belül ki lesz kapcsolva. És hát igen, eladtuk a szórakozási lehetőséget, bár a telefonját valószínűleg nyomkodni fogja, úgyhogy ez majd valamennyire föl fogja vinni. Viszont a világítás azt szerintem egész jó lett. Mintha valami kaszinóba lennék, ilyen nagyon sötét kaszinóba. Ó, villamos. Nem is tudtam, hogy itt jár villamos. Na. Hát akkor hajrá. Igazából az a baj, hogyha távolabb megyek, mert megnéztem, hogyha távolabb megyek, akkor volt, hogy gyorsabban pörgött az idő, de az csak akkor működik, hogyha, bár most működnie kéne, mert alszik, de ugye, hogyha nincs otthon senki, akkor ha távolabb mentek, akkor sokkal gyorsabban pörög az idő. Illetve ha alszik, akkor is gyorsabban szokott, de most valamiért nem. Lehet, hogy azért, mert csak szundizik. Ó, fúj. Gyetem, mit dobtál ki? Ó, tud játszani a szemétbe. Ne, eltűnt a szemétkupac. Ne. De mi volt az? Nem tudsz széttörni valamit? Pisi, ez felszáradt. Nagyon szexi. Aha. A fán az még mindig fönt van. Valószínűleg akkor... Ja, mert játszott a szemétbe. És ettől most ő boldog. Hát, csodás. Gyerünk, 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 gyerünk. Ó, öltöz át. Sleep 1. Ohoho! Most még szebb vagy. Hogy mozog a hasa? Atletik? Hát... van egy ízlésed, mit ne mondjak. Formál. Hát ez még olyan egészen elfogadható. Party! Na hát szerintem... talán a leggázabb a sleep volt, úgyhogy... Ó, nyusz és papucs! Egyelek meg a nyuszis papucsoddal együtt. Hajjaj. Master Chief, Cook 5 excellent meals, hát ez most nem. És make 5 large orders of grilled cheese, hát ez sem. Szomorú. Viszont a fitness az egészen fönt van, és a video gaming skill is, úgyhogy szerintem tök jó. Mit lehet csinálni a telefonján? Browse web. Ne tezzél. Mit csinálsz? Jó, nem akarom tudni. Nézze YouTube videókat.
csinálsz, engem is érdekel, mutasd meg. Tudom, hogy nem illik mások telefonját nézni, de engem most érdekel, mit csinálsz. Aha, 24 órán belül éhen fog halni. Hát akkor megvárjuk azt a 12 órát, azt a kritikus 12 órát szerintem. És utána megadjuk neked a lehetőséget, hogy életben maradja, vagy sem. Bár az előző játékból ítélve egyébként eléggé rá kellett arra venni, hogy elinduljon, úgyhogy lehet, hogy még hamarabb meg kéne építeni azt a kis folyosót, ezt a bizonyos kis folyosót. De hát... 12 órát azért megvárom. Nem is értem egyébként, én már biztos elkezdtem volna kaparni a falat. Vagy rágni a bútor csücskét. Ott ezt a kis csücskét. Change outfit, hát ez az egyetlen egy dolog, amit tudunk csinálni. Ezt nem tudjuk elnyalogatni, pedig milyen jó lenne. Az utolsó kis morzsát. Az a baj ugye, hogy annyira éhes és annyira pisilnie kell, hogy már nem tud rendesen aludni se. Hoppá, baleset. Hogy lehet egyáltalán ennyit pisilni? Én ezt, ez egy fürdővíz, tehát konkrétan ennyiből le lehet zuhanyozni. Úristen, fúj. Kicsit akkor rendezzük át a tányérokat. Csináljunk belőle mondjuk egy X-et. X-et tudunk belőle csinálni? Tudunk. Ez egy X. Oké. Aha. Mennyi 17 órán belül éhen fog halni. Hát ez nagyon szomorú. De igazából nem biztos, hogy éhen fog halni, úgyhogy álljunk pozitívan a dolgokhoz. Jól fog dönteni. Mi nem tetszik neki? Unconfi. Ja, hogy eddig kényelmes volt a kanapé, de most már nem. Tudod mit? Tudod mit? Nem kényelmes az a kanapé? Hát jó. Ha nem kényelmes, és akkor végül is csinálhatjuk akár ezt is. Hát ha nem kényelmes, akkor nekem aztán teljesen mindegy. Akkor a földön fogsz aludni. Én megadtam neked a lehetőséget, de akkor nem. Jó, hát ez van. Úgyhogy tényleg, hogyha megcsináljátok ezt a kívást, írjátok meg, hogy túlélte-e vagy sem. Mert engem nagyon érdekel, hogy mi lesz a vége. Igazából most is érdekel, hogy ugye az előző az meghalt, szóval ő rosszul választott, hogy egyáltalán tudnak-e jól dönteni. Ajjaj, jaj ne. Hát igen, ez történik, amikor nem fizetjük a számlákat. Kikapcsolják az áramot. Ó, 12 óra. Akkor jön az építés. Most két darab szobát kell létrehoznunk. Mindjárt megmutatom, hogy mi a lényeg. Kell egy icipici szoba. És egy jó nagy szoba. Oké, és beszínezem mind a kettőt. Igazából tök mindegy kívülről, hogy beszínezzük-e vagy sem, de... Azért adjuk meg a módját. Itt igen. Itt pedig ilyen, legyen ilyen nagyon ronda padló. Forgácsszerű, vagy nem tudom mi az. Még egy szobát azért csinálunk. Ha már ház, akkor legyen ház. Ó. Oh. Legyen ilyen a szoba. Ide kéne ebbe a sarokba. Aha, és akkor ezt így kihúzzuk. Oké. Okay. Arra is húzzuk. Nem, arra nem húzzuk. Jó, mindegy. Ez lesz a fürdő. Mert igen, most egy normális házat kell építenünk, illetve egy nem feltétlenül normális házat. És meg kell nézni, mondjuk tudom, hogy ez nem fürdőszobás, nem kell beleszólni. Meg kell nézni, hogy melyiket fogja választani a sim. És ugye alapból ebbe az a bökkenő, hogyha ugye csak simán összekötnénk, akkor érzékelni az icipicike kis sim agya, hogy itt vannak olyan dolgok, amik fölvinnék a szükségleteit. Úgyhogy... teljesen véletlenszerűen fog majd dönteni, kap egy jobb hűtőt is, legyen boldog. Remélem egyébként lesz elég pénz, hogyha nem, akkor szerintem jól ismert szavakkal föl tudjuk vinni ezt a dolgot.
tök jó egyébként, hogy a Sims 1 óta semmit nem változtak a cheat kódok, ez egy nagyon pozitív dolog. Nem kell mindig megtanulni az újakat. Ó, kapsz egy ilyen deluxe valamit, ebbe tudsz zuhanyozni, fürdeni, mindent csinálni, amit csak szeretnél. Na jó, azért mindent nem. Insert dirty joke here. Oké, és ajtó. Ott lehet majd bemenni. És hát egy jó tévét is kapjon. Jó, szerintem. Ó, hirtelen mennyi pénzünk lett. Szerintem akkor még egy tévét, mert hát ugye a színünknek muszáj a tévé. Anélkül nem tud élni, kap egy jobb kanapét. Nem feltétlenül szebbet, de jobbat. És hát még azért kap egy ágyat is, legyünk vele nagyon kedvesek. Egyébként ezt nem lenne muszáj, de... De most kap. Ó, nagyon szép. Jó. Szóval akkor tud enni, pisilni, fürdeni. Felvinni a szórakozását. Ne nézzétek a berendezést. Nem az a lényeg. Oké. És akkor kell egy olyat még, hogy vissza a build módba létrehozni egy ilyen kis folyosót. És az egyik erre vezet, a másik pedig erre. Így, így. Igen, az egyik nagyobb lett, ha jól látom. Mindegy, lényegtelen. Nem ez számít, hogy mekkora a folyosó. Ezt itt összekötjük. Igen. Igen. Itt ezt itt kitöröljük. Oké. És lerakunk két darab ajtót. Ugye azért nem kötöm össze, mert akkor, mint ahogy már mondtam, érzékelni, hogy ott vannak jó cuccok és oda menne. Viszont itt most teljesen rajta fog állni, hogy mit, hova fog menni. Így de tessékelem. És itt ezt itt lezárom mögötte. A kétségbeesés kockájából végre kicsit kiszabadul. És várjuk a döntést, hogy melyik folyosóba fog bemenni. Jaj, nem fejeztem be. Már majdnem elfelejtettem a másik szobát berendezni. Kell egy szék. A legócskább szék, az is legyen mondjuk ilyen szép barna színű. És a legnagyobb móka, amit az ember el tud képzelni, egy nem ilyen, hanem egy olajlámpa. Az nem ég. Az olajlámpának nem kellene égni akkor is, hogyha nincsen áram. Mármint, hogy olajjal ég, nem? Na mindegy. Vagy ezt választja, vagy azt. Ha ebbe a kockába lép be, akkor ezt a szobát választja. Ha abba, akkor azt. És igazából az ő döntésén fog az múlni, hogy mit akar. Hogy élni szeretne, vagy sem. Ő ezt még nem tudja, hogyha valamelyik szobába belép, akkor túl fogja élni, vagy meg fog halni. Úgyhogy kíváncsi leszek a választásodra. De egyelőre inkább egy helyben áll és a telefonját nyomkodja. Hát gratulálok, lenne lehetőséged túlélni, de te inkább a telefonodat nyomkodod. Mondjuk nem mondtam el neked ezt a kis titkot, de kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. 9 órán belül éhen hal. Hát ha nem választ, akkor nagyon szomorú leszek, de szerintem azért mindenféleképpen választani fog. Telefonját szerintem folyamatosan ki fogom nyomni, sajnos nem lehet tőle elvenni. Pedig nagyon sokat segítene. Aha, hát jó lenne, hogyha valamit csinálnál. Lehet, hogy egyébként gyere ide. Itt még egy kicsit lefaragunk ebből. Aha, úgy. Hát, ha így egy kicsit szeretnél majd valamelyik irányba menni. Nem is érdekelnek azok az új szobák. Ajjaj, hát... Igen, ez egy rossz döntés volt, úgy érzem. Megint rosszul döntött a szívem. Úgy látszik, mindenféleképpen azt akarja, hogy a videóban meghalljam. És akkor nagyon gonosz leszek, sajnálom. Nem tudom, hogy ti mennyire szurkoltatok neki, hogy mi legyen, de... Ennek bizony halál lett a vége. Szomorú. És akkor enjoy your new room. Congratulations. Igen, töröl. Mondom, töröl.
Nem akarok még egyszer odafalat. Ezt is töröl. És hát, itt van az új csodás rohad. Ne aludjál! Haliho! Meg akarom mutatni az új szobádat. Remélem tetszik. Ezt választottad. A másik is egész jó volt, de úgy látszik neked inkább ez kellett, úgyhogy... ja. Ez van. Remélem azért... Nem bántad meg a döntésedet. Hát, nézzétek meg, szerintem tök szép. Legyünk vele kedvesek, befizessük a számlákat? Fizessük be a számlákat, nézze meg azt a szép olajlámpát, amit már kiválasztott magának. Remélem ennek is meg lehet változtatni a színét. Hát ez haláli, meg lehet változtatni az olajlámpának a színét. Hát jó. És akkor 6 óra múlva a kétségbeesés kockája áldozatul ejti a mi kis, mi a neve? Juan Swinninget. Hát szomorú. De hát ilyen névvel egyébként is nem túl sok jót jósoltam neked, Juan. Meg ezzel az öltözködési stílussal se, amit egyébként nem én állítottam be, szóval valahogy megérezte a játék, hogy egy ilyen furcsa rakot szeretnék. Hát ez azon a rossz széken elaludt, és energize. Mi van? Ilyen jó, kipihented magadat azon a rossz széken? Kell nekem is egy ilyen szék, hát ha akkor reggel nem leszek annyira fáradt, amikor suliba indulok. 3 órán belül éhen hal. Remélem nem alszik el előtte. Viszont tök boldog, szóval nem értem. Nem értem ezt az egészet, hogy miért veri ilyen comfortable, amikor a fan az teljesen fönt van. Ez a hülye mobiltelefon. Kár, hogy nem lehet tőle elvenni. Összepisili magát. Fúj, a pisibe elaludt. Fúj. Hát jó. Igazából neked már tök mindegy. Mert lassan jön a kaszás. Hát nem tudom. Hát ez szomorú. Éhen halt. Pedig... a kaszás a másik szobába ment. Hát nem halt volna meg. Előveszi az iPad-jét. Megnézi, hogy mi rosszat csinált, vagy mi jót, ha jól látom. Tíz beteg. Megrendeli a sírt. Na, gyerünk, vidd el. Vidd el. Game over. Hát, sajnálom. Remélem tetszett nektek ez a videó. Ha tetszett, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, írjatok kommentet. Doki voltam, sziasztok!